főzni. Kisfiú, ilyet otthon nem lehet. Igen, újra itt vagyunk. És mivel a Ricsit hazahívta a fater, csak mi ketten maradtunk. Hatásos belépő. Subscribe. Mindegy, nézzétek mit kaptam a Mario-tól ajándékba, de még tartozik egy láda banácsokival. Jó van, jó van. Ne gondolj előre. Elbaszod. Mindegy, amúgy városközpont. Van leszünk, voltunk vala. És fék nélkül. Szerintem amúgy senki sem néz engem hülyének, hogy itt fogok egy telefont, és közben dumálok. Olyan egyáltalán, hol kibasszol, érted? Érted? Kiszarja le most. És ilyen sötét helyeken megyünk. Pucsicsa! Pusán, pontáson, pucsicsa! Abból most nem látod ott semmi. Mert nem világít a hold. Jó, hogy még azban az időszben vagyunk, hogy még süt a nap nagyjából. Hát jó, még látni lehet. Látni lehet még valami? Látni lehet, csak szemcsés. A anyádod! Menjél jobbra, most másik jobb, arra. Tényleg remélem, senki nem fog minket hülyének nézni, hogy anyádod, de első fékkel nem fékezünk, bazd meg. Jó, ez fájdalmas lesz, nem? Merre megyünk? Keresztül? Nem, balra, jobbra. Merre? Tudod, te kicapassál, meg jön autó? Lassan? Hoppá. Én is azt mondtam, hogy hoppá. Rezgés jött még most is, bocsi. Csak itt a Mário itten berevegteti a fejület. Aztán mindenki, ami nem. Volt egy kalicsos anyagunk. Azt elbasztam jó szépen. Mert reklámozás még se többre volt benne. Illetve az előző videónkat. A fürdéses, ugye? Igen, az már rohadt régi volt. Az a nagyon régi volt, és akkor most találtam meg amúgy, és akkor úgy gondoltam, hogy jaj, de megszerkeztem én, nem a Ricsi. És szerintem jobb lett, mint a Ricsi, na mindegy. Ezt majd kommentbe kérem, hogy kié lett jobb, oké? Okay? Az enyém vagy a Ricsi? Mennyi ribanc? Címet még nem tudom mi lesz. Videónak. Mário lemaradt. Erre elmenjünk, hallod? Erre. Őre. De erre zöld van, bazd meg. Mário, élbaszódott. Mi volt? Beakadtam. Az jó, az komoly. Olyan utcákat mutatom meg nektek most, amerre még nem jártatok. Megvan a címe a izének. Ennek a videónak. Amerre még nem jártatok. Milyen komoly. Itt már live lesz, bazd meg. Anyád lükpercél. Hoppá. Nagyban megy a futball. Becsarás 3-0, és én nyertem. Itt egy nagy medve. Itt egy medve. Előttünk, nézd már. Én csíkos pullóba. Medve. Beretválva van neki a fejet. Jaj, de szakít. Cukorfala. Merre? Jaj, bazzik, belém mászol. Gyere erre, egyenes tát. Aztán kimegyünk a marra főút felé. Aztán unnen meg majd megyünk haza. De redvás cigán. Kit? Tégem? Itt jobbra. Másikban. Hol van nyár? Na bazd meg, az is tud ember hajtani.
Hogyha ez a csávó nézi amúgy a videónkat, köszönjük szépen, hogy majdnem meghaltunk. Tényleg szívből köszönjük. Dávid Bakának köszönjük a reklámozást Facebookon. Igen, amúgy, ja, Dávid Baka, ami hősünk. Jó van, nem vagy a hősünk, de azért... You are my hero. De azért tényleg mindent köszönjük, amit értünk tettél, meg ilyesmi. Meg hogy... Hát most jó... Alap szóból mondom, szóval... Respekt. Köszönjük szépen, hogy első rajongónk vagy, szóval ilyen első Facebook, stb. Rajongó. Aki szeret minket, és sose hagyná minket. Ki tudja, meg lehet elhagyni minket, figyeld meg. A Ricsi kezd egy új izét. Nyilatkozást, itt fölmegyünk? De bazd még nem áll. Szétverem a brigámat. Nem hallottatok semmit. Anyád is azt mondta. S még kellett. Merre? Hát beszarok ennek a gyereknek. Most merre? Gyerünk, ide, akkor elmenjünk emelre ki. Anyád. És hát ez egy... De szopac! Jó, erre nem nagyon fogunk mi menni. Jó, akkor kicsikét stop lesz még, itt átugrunk. Szia. Ez ilyen 20 perc. 20 perc múlva történet lett. Mert... elszakadt a bicikli. Mi? Nincsen. Hol a kinek? Ó, baszd meg, hogy beszartam! Azt a kurva! Anyádat ijeszgess, hülye köcsög! Ez fáj. Nekem is. Itt átmegyünk. Tudod, hogy rácsapok. Kit nem? Mi az, kit nem? Én most megfostam. Jó, ez már jó. Hello. Gyuri gyerekek, most folytatjuk az utunkat. Policia. Policia? Jó, azért nem nagyon kocsikat reklámozunk. Ott az Dacia Toyota. Jó, ki a Toyota? Ott meg egy néni. Ott meg egy néni. Várjál, piros. Milyen vagy most? Na, valójában. Szerintem nem most. Szia, Krisztián. Ez a pofa jó. Oké, most átkerünk az úttesten. Jaja. Megvárjuk a 3-as busz, 9 perc múlva. Mint már mondtam. Kurva, láttad azt a... Busszal megyünk haza, ami a bicikli busz, anyád fasza. Várjál, nem. Tolja lépo. Oké. Most... Tolja lépo, kusica! Tolja dobro! Ez... Ilyet otthon nem csinálni, nem látni semmi. Nekem volt lehúzni. Új, bazd meg belebakorva. És megint belebakorva, bazd meg. Petonska ulica. Hoppá! Oké, most stop lesz. Amíg áttérünk. Oké, zöldet kaptunk. Villog, Bilu, anyád. A formula, új. Várjál, állj meg. Várjál, bekapcsolom a Sweet Leach-it. Jó, pityegésre. Én is. Oké, Mose. Na gyerünk. Ja. Vigyünk. Villog. Rendőrben akkor kell vigyázni. Jön egy haver. De mert ne jöttél, te majom mögöttem.
Hát de most te jössz ide, baszki. Itt vagyok, folytatjuk. Rohadtul vagy innyom végre. Ki kell vágnunk a most idészt. Kivágtunk egy kis bakit, ami elég nagy guberáj. Wow. Milyen fakán nézett ez ki? Az nincsen benne. Vagy de, benne van, azt hiszem. Na mindegy. Volt egy kis gond. Gadiba. Az jó. Csiucsik, csiucsik. Dudic, dudic. A csávó pedig direkt úgy jött, hogy én kétkézzel fogom és úgyse bírtam az megállni. Ja. De hogy videózom már, az utat videózom. Hát itt van beton, aszfalt, friss aszfalt. This is fucking beton. Megyünk jobbra. Azt mondtam jobbra. Látjátok gyerekek, jobbra mentünk. I have to stay safety. Jót? Látjátok gyerekek, most fordulunk balra. Ez jobb, te hülye! Én nem ez másik volt. Nem ez meg a jobb, és ez a másik jobb. Szóval érted valami, érted? Érted, hogy az a jobb, nem ez a bal, meg ez is jobb bal. Ez nem jó, ez nem. Ez az séró, fodrászom. Ügyes volt. Na most, ha nem láttátok volna, új séró, nem látom mennyire látszódik, jó? Nem hiszem, hogy látszódik az. És az új fodrászom, még vezetett a kocsit. Úgy, This is ott! this is 206. Nem, már én nem. 206. Nem 200. Kínai fajta. Na, hogyha annyit vagyok, akkor megmutatom, hogy hol vettem oda. Minden már nincs messze. Úgy gurulok, és villogok, meg sokkal megyünk le. Bazd meg! Miért támadott a pipi? Ne ugassák, kussoljál! Ne ugassák, káposztát tegyél! Ide föl! Ha? Tudtam én. Ó, bazd meg! Mégsem megyünk föl. Le! Menjél! Szia! Hogy vagy? Basz meg a csúrod! Fuck you, bitch! Bizonyos káposzta neki ugrott foggal a kerítés. Ojjjj! Az fájdalmas dolog. És visszatértünk egy régi helyszínhez, ahol fürdöttünk. És fölszáradt. Túlje bíró fürdéses videó. De az a Balaton már fölszáradt. Balaton fölszáradt, Marek! Tekerj. Tekerek. Én nem szabad fölészt. Hát itt. Jó. Majd elmondom. Yep. Ó, bassz! Állj meg. Please stand by and fuck you. And gyorsan be. Und dore dosato. Wunderschön. Was ist das? Adidas. Én kirgit téged basz, én nem német basz. Ojjjjjjjj. You. De nagyon mozogíztak. Látod, minden kisköcsöknek azok. Rohadtul nézzék az a kurva videó. Stabilan fogom. Úgy. Jó lesz itt, Kati. Kátyúba mentünk. Kátyú. Tartsam, Kati. Tartom, nyugi. Merre akarsz menni, így jobbra? Egyenes. Figyelek. Szép házak. Jó, de szép az nézd. És az ott.
Ez. Aha. Atya. Nem te vagy benne, hülye gyerek. Ez a szép kis az. Na innen van a csodamosinám. Kapott egy új laptopot a cigány. Aha, jó kis ház, nem? És itt most kifordulunk erre. Nem olyan? Jep. Ne nézd, ott a patikám, aha. Meg is huncut. Nem nézd, ott egy autó, bazd meg. Nem úgy néz ki, bazd meg. És igen, őszinte részvétünk a dicsér, meghalt. Nem lehet itt hagyni. Már levágták, nincs meg. Levágták a pömpölőt, aztán felakasztottak, kiszorítottak és megsütötték. De pipili kicsike megszáradt. Pipili kicsike. Hát tudom, hol vagyunk, jó van. Én is. Egyenesen tud elni. Hú, figyelj, miért faszad én kínai. Anya, az a kínai. Anya, az jobb. Japon, onnan jön a Mazda. Oh, fuck. Ó, de nem akarok én nyomni gombot, mert minden gombnál van egy ilyen gyors gombom. Ami olyan, hogy megnyomok például egy altot. Altasz? Ja, altot. Mivel nekem tudjátok, olyan telefonom van, hogy Samsung Galaxy Chat, és akkor ezért vannak olyan gombok, mint a tasztatúrát, akkor nézzetek csak rá! Jó van, nem? De amúgy te, tényleg. Hány percig tartunk, gyerekek? 17 perc, 10 más, 11. Ugye? Igazam, úgy, hogy igazam van. Tapsi minden retardált munka. Nem, úgy többnél fog tartani, szóval ha bevágom oda az új intrót, amit még máma meglát, megcsinálok. Máma az intro, az egy kicsit szar lett a Ricsi szerint, de jó van. Tegyed az új intróban a retardált munkámat. Mutasd! Retardált! Vinnyogok elő. Vinnyogok hátul. Vissza, cicus, vissza! Merre mégy? Jó, what's up, guys? Mi? A faszom tudja, hogy hun vagyunk. Azt mondod, hogy tudod erre az utat, erre elvezet engem, és elveszünk. És anyukám nem fog többet este puszit adni, amit nem szokott. Svetló, bassz, még miért nem kell haza? Anyukám azt mondta, hogy mire kisüt a villany, addig akkor kell hazaindulnom. Szóval már... Jó van, gyere! Mário majdnem neki ment egy szegény idős asszonynak, aki 200-on ment a főúton, ami nem főút, hanem egy mellékút. De nem is mellékút, mivel... Nem igaz! Mennyivel tartozol? 260-as volt! Dik már 60-nak tartozok. Itt azt hittem, hogy arra, hogy alá, hogy szép. Én nem tévedni el soha, én már tudném hol lenni. Nem messze Policstól. Google Chrome. Google GPS-en megtaláljuk, hol valamit köcsönből vagyunk. Jelenleg ön Palicson tartózkodik. Köszönöm szépen az együttértést. Egyetértést, nem egyetértést. Tudni, egyenes, amit nem tudom, csak milyen egyenes, hát. Nem is egyenesen ez, nem? Mario. Ufa, Mario. Sziasztok! Hülye ribancok. Nem köszöntek vissza, szóljál nekik, jó? Szegény gyerek vagyok. Jó napot! Másik köszönt, visszaköszönt? Bowlingozott. Várjál, én fél nézd, de kanyaringó. Csacsalingó. Jó, tényleg nem tudjuk, hogy merre vagyunk. Random találtuk egy rohadt utat. Nem, majd tudjuk, hogyha hátrafelé menjünk, akkor kirújtunk a Palicsi útra. Annyit tudunk. Ha előre menjünk, akkor meg talán a Majsi útra jutunk ki. Bár meg az nem tudni, kenni, nem megenni.
Ja nem, az gyúrni kell. Gyúrni kenni. Ja, és hogyha tetszett az a... Hát úgymond... Ne próbáljátok ki otthon szöveg. Vagy nem pont a szöveg. Mindig betesszük. Hát nem az a szó, bazd meg! Hogy ilyet utána nem lehet, kisgyerek! Miért ne bol meg, érted? Na, ugye? Igazad van. A kisköcsök ne dumálj, bazd! Oda! Mégsem. Takod áll jobbra. Jobbra. Jó van. De most olyan nem tudom, hogy hol vagyunk. Geci Palicsi út az ilyen útra vezet, én tudom, hogy már vagyunk. De szar az út. Szar az út, és messzire száll a szívem. Elnézést, ha remeg a videó, hogy látom. Remeg a faszomán, nem bírom egyenlés betartani. Valaki pofázom be szara. Bazzeg, én kiherillöm. Hogy putosokat legyen. Az meg a kurva dögödet. Hogy put készül egy nagy perre. Pereljük a... Jó helyre jöttünk, geci. Szia! Jó a kutyád! Jó, rossz felé jöttünk, kijutunk, aztán jövünk. Jó gyerekek, esküszöm, tényleg eltévedtünk. Kis macska kergeti a lepkét, nézd már, Dari. Nem van benne ez a videó. Szia, kutyus! Én is anyádnak azt mondtam az este. Jó, itt kanyarodunk, az menjünk vissza betonosan, leszarom. Hajnali 2-kor érünk haza. Most újra főverjük ezt a... Itt betony van? Betonyos úgy. Jó van akkor. Hoppá. Várjatok. Jó majom! Szervusz! Amúgy igen, nekünk ilyen a személyiségünk. Ilyen lányoknak, idős asszonyoknak persze. Meg ilyen... Hát ilyen, érted, ilyen kis köcsömöknek. Olyanokat szólunk, hogy például idős asszonynak, hogy milyen jól néznek ki ma. Meg gyerek, emlékszel, ez Palicsó mit csináltam? Az öreg asszony ment? Nem is, 3 öreg asszony ment. Szóval kiabáltam nekik, hogy milyen jól néznek ki ma. Azt mondja, köszönjük szépen! Hát szartam a röhögéstől, esküszöm. Meg egyszer jötték az a mamámtól, az egész videót, bevágod, hogy elhúgyakról. Nyilván? Igen, úgy mondjad, bazd meg! Sziasztok! Éj, szépen! Nem karomkodni. Nem káromkodni. Most majdnem meghaltunk. Hoppá. Úttorlasztattunk, gyerünk vissza. Várjál csak először, elmenjen az kurva út, tudom már olyan dolga. Megy a faszom fő, megvárjuk, hogy elmenjen azt. Jó, hát sarra megy, gyerünk. Menjél már. Jó, köszi az első. Van lámpám, vigyázzatok, van lámpám! Lássátok! Én VPI vagyok, geci. És ne, figyeld, jó felé megy! Azt a kurva! Csak pár utcát. Csak egy pár utca! Faszom olyan ki a GPS-etek. Ja, tudjuk már merre vagyunk. Köszönjük szépen, hogy használtatok a Google Chrome-ot. Google Chrome-ot? Fasz Google Chrome. A izét. A Google térképet is hazavezettetek minket. Láttuk a piros csíkot, úgy végig úgy. Lássátok a csíkot. Szógútház. Zsónorú. Megveszem a lidet. Neki megyek. Nem mentem neked, nyugodjál meg, kicsi lány. Jaj, egyébként mesterem, tudjátok, hogy bevezették az új szabályokat? Nem szabad bétkunyerálni. Messi nem szabad, én mindig azt csináltam. Tényleg van úgy egy olyan izé. Ja, most egy szabályzatod. Nem szabad bétkunyerálni. Még mi van? De én akkor is fogok kunyerálni, nem érdekel. Menjél. Ember, ne szálljatok, mert én a kunyerálásból élek. De most nem azért. Mesterem szén.
Nem, azt mondta Pankix, hogy ez nem Mester MC, hanem Mester MC. Mester MC. Szóval Mester MC. Nö. Úgy van, hogy itt csípett meg múltkor izé. Az, amikor be voltunk fosva, hogy darázs. Azért én allergiások a darázsra, és akkor... Azt hittük, hogy meghalok, esküszöm, bazd meg. Nézzétek, milyen faszán csillagunk most itt, a vagányok vagyunk a sötét. Vagányok, nincs is sötét, nézd már, süt a világ itt. Mi? Süt a süti, mink vagyunk, a süti, hopp. Vedd a kezedet. Nincs bekapcsolva a hátsó, de... Jó van. Süt. Basz meg, lecsúszott a lábam a pedálról. Jó van gyerekek, mint tudjátok, hogy betartsuk a szabályokat, körbe megyünk. Akarsz? Csak hogy érezzetek kicsikét, bedültem, nem azért, ez nem képhiba. Csak bedültem egy kicsikét, hogy érezzétek a gét, meg a bét. Nem amúgy Mester MC-n. Úgy szereztem meg az elit rangomat. Tudom, jó van, bazd meg elités. Leszarom, erre jutott, bazd meg, most mit csinálják? Mindegy, úgy szereztem meg az elit rangomat, hogy egy drága barátom, valami, hogy is hívják a gyereket, játékbeli nevét, valami, Minedab. Minedab, attól kaptam 400 B-t, hogy meglegyen az elitem. Természetesen, hogyha nézed a videómat, nagyon szépen köszönöm, mert nem, akkor még kapd a faszomat is nézed. Faszomat nem. Ahogy nem. Én megköszöném, hogyha kapnánk 20 millió B-t. Na jó, hülyéskedek. De azért ez nem ugyanallas ajándékba azért lehet adni. Hagyjatok már még. Ja, adjatok neki B-t, volt szünnapja, nem hiszem el. Mindegy, ennyi volt a drága videónk. Nem, még nem. Azért még itt végigmegyünk. Azért már azt nem mutassuk meg, hogy merre lakunk. Aki tudja, az leszarom. Aki nem tudja, az autó. Jó, most attól félek, hogy hallatszódni fog a izé. A szél. Mindig, ha hallatszódni fog a szél, akkor majd bevágok oda egy kis zenét, hallgassátok. Ha viszont nem hallatszódik a szél, akkor pedig ezt halljátok, de nem, akkor halljátok ezt, szóval úgyhogy lazán beszélek, hogyha nem hallatszódik a szél, akkor bocsánat! Vagy se nem a szél, hanem hogy jó van, mindegy, hagyjuk, menjél már, jó! Gyorsajtó! Jó! Jóló! Dik máhe! Hoppa! Itt nincsenek lámpák, amúgy igen, jól vettétek észre. Amúgy nehogy azt mondjátok, hogy még betonos úton se tudok. Mámon még megszerkeztem, talán estére fülök. Mindenki hallotta, ma este van, szóval akkor lesz tudnak a videó vagy nem. Belül lesz, vagy meglássuk, de a Morey, hát figyeld már! Amúgy tényleg elnézést kérünk a Ricsitől, hogyha tudom, hogy meg fogja nézni egy 5-6-szor a videót. Tényleg Ricsi, bocsi, hogy nem lehettél benne az egy videónkban, de ez van, figyel! Engemet nem hívtak az anyámig. Meg az érzést, milyen csicska! Nem, Mario! Szépen! Kicsik is nézzük a videót. Gyerjelek! Szóval drága Ricsi, üljél pónilóra és repülj el! Pink fluffy unicorn, this is a rainbow! Annak szépen meg volt súrolva a hátulja. Ez a hang, mi volt ez? Mária, menj előttem, legalább segédet videózzam. Szerényzetestem, baby! Szárásnak baby, leszek a malacod, tagadom ezt a tökem, akkor más megkapodom. Nem. Kísérletet vágja be ez a... abban az elég. Szeresd a testem, baby, leszek a malacod. Nem kell nekünk ide, ugye nem kell bevágás, geci, mi megcsináljuk. Szavazzatok a link alatt. Szavazzatok a link alatt. Na de Mária! Milyen link? Milyen? No, nincs link. Jó van, na mindegy. Fáj a seggem, baby. Vakard meg a tököm. Jaj, Mori. Fáj a seggem.
A kurva anyádat. Az üléstől fáj a seggem, a rohadt anyádat. Vegyél nekem új ülést, megbasszom a hazádat. Ez még rím. Ja, ez rímelt! Ó, rímelt. Igazi komikus leszel még egyszer. Ja, én fölcsapok humoristának. Kommunistának. Kommunista rendőr leszek, vaze. Megbüntetlek, csak lássalak meg az utcán. Végre lámpák. Jó, tudom, nem nagyon sokat lehet látni, de most. Ez ilyen éjjel hazatérünk videó. Tényleg én még egyszer. Ha én szakol is. Én amúgy, hogyha arról panaszkodtuk, hogy nem látok semmit. Basszátok meg! Nagyjából. Voltunk egy út baszni, ezt akkor most megyünk haza részegen. Jó, részegen megyünk, a figyelt, báboznak a kormány. Jó, Petikém. Ó, de rám nézett, láttad? Azt a kurva. Mi volt? Nehogy már utánam szólsz. Mi volt? Az a 3 ember ott látod? Igen. Azok basszak, nem. Volt előttük egy épület. Nem mondtam semmit. Fönt voltak, tudom, láttam őket. Nem az! Azoknak ugattam, de mit? Hanem lehet, kijött egy épület, és a bélyebb voltak, ők álltak. És pusztán is egyszer elkezdtek dumálni, és így beszartam, bazd meg. Ne zopás! Akkor még rájuk értenek abban. Mi volt? Nem, vagy nekem köszönt, én oda nyújtottam a kezemet. Én már legközeltem egy hídos emberre. Kivel? Velem, ugye? Igen. Jó, Nikma. Valójában nem. Sziasztok!